Szilágyi domokos. Tréfás mese. Mondja egyszer édesapám. Hallod, fiam? Péter! Kifogyott már a padláson a jó kolbászétel. Rak szekére két pár ökröt, s fog be négy zsák lisztet. Eredvedik a malomba, s hoztok, amit visztek. Én a szénahányom villát két marokra kaptam. Az ökröket sürgefüggén szekérkasba raktam. Befogtam a négy zsák lisztet, s gyűjte! Hajszra! Csára! Ó, igaz, mint hogy a nevem bokorugró sár. Pali Molnár ül a parton, s mint a szeszgyár, úgy pipál. Ráköszönök. Szép jó estét Fényesdében, senki pál. A minap még itten láttam. Hová lett a malma? Egy-kettőre megkerítse, élve vagy halva? Mondja erre. Pizamalom meghűlt a sok víztől. Reggel, este, éjjel, nappal, köhécsel meg brüszköl. Láza is van, s mint egy dézsa földagadt az orra. Elment ám a korcsomába egy kis forrad borra. Indulnék, de jön a malom szembe, hát hót részeg. Azt rikoltja, itt se vagyok, megyek és eprészek. S úgy elszaladt, hanyat homlok, keske bukát vetve, mintha várná az oldalban eprészni a medve. Uccu, én sem voltam lusta, a hátára szöktem. Főzabláztam, kantároztam, aztán köd előttem, köd utánam, elnyargaltunk. És hogy megtértünk este, Pali Molnár ipált még, s a csillagokat leste. Azám, de a két pár ökör, s hol a négy zsák lisztem? Elment volt megfürödni lent a patakvízben. Arra úszott, épp egy apró szivárványos ökle, s bendőjében eltűnt a liszt, s apám két pár ökre. A Molnárnak fájt a foga egy kis szekérhúsra. Nosza nyomban leütötte, aztán meg is nyúzta. Nyársra húzta, megsütötte, s istenesen belvett. Mondta is, hogy nem kóstolt még ilyen finom szekeret. Mit tehettem? Hazamentem. Édesapám várt már. Hát te fiam, ugyan bizony, hol a súlyban jártál? Elmeséltem, hogy volt, mint volt. Ő meg nagyot nevetett. S úgy megdicsért, majd letépte két felőle a fülemet.